halívás idején, április 1-től május 31-ig tilos a veszteglőhálók és az önfogó eszközök használata, ezért a Vajdaság erdei halőrszolgálata rendkívüli halászati ellenőrzést foganatosít a felső Duna melléken 60 km folyami hosszúságban. Ez magába foglalja ezeknek az eszközöknek a tiltott használatát. Ugyanúgy ez vonatkozik a gazdasági halászokra, valamint a sporthorgászoknál ellenőrizni fogjuk a botoknak a számát, a megengedett halmennyiséget, valamint a fogási napló használatát is. 14 halőr vesz részt ebben a mai akcióban, 7 csónakkal. Az akcióban jelen lesz a Belügyminisztérium környezetvédelmi rendőrsége, valamint a tartományi környezetvédelmi titkárság felügyelősége is.